Sziasztok! Comet vagyok. A mai videóban ismét egy GTA 5-ös easter egg-gel fogunk foglalkozni. Méghozzá egy olyannal, hogy hol található a jetpack. Igen, tudom, hogy szerintetek nincsen jetpack, de ezen lépjünk túl, jó? Tehát akkor most van jetpack. Nem mondom, hogy van, de akkor most legyen, jó? Nem biztos, hogy jetpack van itt, csak úgy valami. Teli van minden ragaszgatva, ilyen nagyon figyelünk, menj innen, nem jöhetsz be engedély nélkül, stb. Van itt egy kidolgozott interior, mármint akkor lenne kidolgozott, hogyha lenne egy olyan gépem, ami normális, ami már folyamatban. Meg még több ilyen tábla. És én nem emlékszek semmilyen küldetésre ezen a helyszínen. Itt egy ajtó, ezt majd mindjárt megnézzük, csak előtte még körbejárok gyorsan. Notel pressing, trash brushing, pra. Ez a 065, ez nem tudom mit jelenthet. És van még valami, amit mutatni akarok. Lépcsőugrató. De bukfa. Az mi? Aha. Ja, ezt csináljátok utánam, jó? Ja, van itt még egy tábla, hogy ez a tulajdon, ez szigorú védelem alatt áll. Meg a nyilvánosság el van zárva. Ahhoz képest egész jól nyitva van a kapu. Szóval valaki nagyon nem akarja, hogy itt keresünk, de hát elkezdtünk keresni, és itt van ez a betéglázott ajtó. Nagyon gratulálok, szóval befalazott ajtó. Amit körül lehet lőni, ugye, mert látszik, hogy beleütközik a falba a golyó, de itt középen maga az ajtó, mármint ez a téglázott ajtó. Mi az, hogy téglázott, befalazott ajtó? Ezen át lehet lőni. Ez azt jelenti, szerintem, megint csak szerintem, hogy emögött az ajtó mögött valami van. És ide majd egyszer be lehet menni. Ugyanúgy, ahogy majd nézzétek meg, hogyha még nem láttátok volna a titkos ajtó Michaelnél című videómat, abban is találtunk egy ilyen ajtót, csak az már PC-n ki lett véve, ellenben ez nincsen. Tehát ez is elképzelhető, hogy tényleg lesz majd valami, ha csinálunk valamit. Például lehet, hogy itt van Omega, vagy a jetpack, vagy akármi. És amit láttátok, rendesen bedobtam a gránátot, és nem is látszott, hogy a közelbe robbant volna. Szóval, hogyha most itt maradok, előtte akkor se halok meg, hanem érezni lehet, hogy valahol az épület másik felén robban fel ez a gránát. Szóval egy nagy nyitott terület van odabent. Úgyhogy ez, gyerekek, ez nagyon érdekes dolog, és furcsa lennám, hogyha ez csak egy glitch lenne, vagy valami, mert miért csinál meg a Rockstar egy teljesen nagy belteret azért, hogy aztán semmire ne használja. Itt van ez a szépen kidolgozott beltér. Sajnos jobban nem lehet belátni, mert fisfos a gép, de mondom, ez ma folyamatban van, hogy ki legyen javítva. Szóval visszajöttem ide, és a granátot még egyszer bepróbálok dobni, csak most valami mellé dobtam, mert profi vagyok, hogy hát ha sikerül berobbantani ezt az ajtót, de nem. Valamit még akartam mondani, csak nem tudom mit. Ja, hogy megpróbáltam benézni távcsőes puskával, ugye, hogy át lehet-e látni, de nem. És így az ajtó félfát még lehet látni, hogy bekapja a golyókat, de az ajtót nem. Ja, és a sok táblát figyelembe véve, ugye, hogy mindenhova ki volt írva, hogy figyelünk, meg kamerával megfigyelhető lehet, meg ne gyere be, meg minden. Láttátok, mennyit robbantgattam, meglövöldöztem, és semmilyen rendőr nem jött. Csak nagyon sokat kellett szenvedni ahhoz, hogy most legyen körözés. Szóval ez is érdekes. Ahhoz képest mennyire őrzött, nem annyira érdekelte a rendőröket. Lehet, hogy ezzel is segítenek minket, hogy jobban tudjunk kutatni. Na mindegy, ennyi lett volna ez a videó. Köszönöm szépen a figyelmet, remélem érdekes volt. Keressétek meg itt is ezt a helyet, és nézzétek meg. Comet voltam. Sziasztok! Tokyo.